Dömös tudvalevőleg Árpád-házi királyaink ősi fészke, jelenleg a dömösi prépostság romjainál vagyunk, alattunk pedig egy árpádkori altemplom található. Az biztos, hogy ezt a nagyon szép fekvésű települést már az őskőkorszak óta lakták emberek, úgyhogy folytatjuk is a kalandozásainkat a Dunakanyarban, érdekes helyeket keresünk, és remélhetőleg találunk is. Mit kell tudni erről a helyről? Ugye az Árpád-korban épült, és szépen fel van újítva. Itt egy királyi birtokközpont helyezkedett el. Az emberek általában annyit szoktak tudni ennek a történetéről, hogy szegény első Béla királyunk 1063-ban összerogyalatta a trónja, és a király úgy halálosan megsebesül, összezúzódik a test, és belehal ebbe a sérülésbe első Béla királyunk. De ez elég szürreális, hogy attól, hogy összeomlik alatta egy ülő alkalmatosság meghal. Nem lehet ebbe szándékosság? Hát ezt az emberek nagyon sokszor feltételezik meg, sőt a legendában így is szerepel, hogy merénylet áldozata lett Béla király. Azt a kort ismervén benne van a pakliban, nálam egyedül azért nem játszik a merénylet annyira szerepelt, mert itt volt Géza, illetve László is, akikből nekünk királyunk lesz majd első Géza és első Szent Lászlóként, és nem állnak bosszút. Tulajdonképpen ki építette ezt, és mikor? Ámosdi kezd bele itt egy nagyobb templom építetésébe, és monostort fog alapítani egyébként. 1107 és 1109 közé szokták tenni a történészek a templomnak a felszentelését. Ami az érdekesség, és ezt sem szokták nagyon kihangsúlyozni, hogy a felszenteléskor Antiókiai Szent Margit tiszteletére. Az az érdekesség ebben, hogy Bizánc felől érkező szentről beszélhetünk, és itt azért felvet egy-két kérdést, hogy vajon mennyire a nyugati katolicizmust kellene itt Ámoséknál kezdetben keresni. Hát elképzelhető, hogy ez egy görög-keleti templom volt? Igen. Ámos herceggel egyébként itt a környéken történik a későbbiekben, hogy ez az ominózus vakítatása, tehát Ámos herceget Kálmán király meg fogja vakítatni. Az Ámosnak az akkor 5-6 év körüli kisfiát, Bélát, és az Ámos udvartartásához tartozó főurak is átesnek ezen a procedúrán. De ennek az egész történetnek az az érdekessége, hogy az ő fiából, ebből a vak kisfiúból lesz nekünk a második Béla királyunk, szegényünk, és ugye Vak Béla néven híresül inkább el, és az ő uralkodási idejében 1138-ban nagyon gazdagon megadományozza a dömösi egyházat. Az, hogy itt egy gazdagabb, egy nagyobb dologról beszélhetünk már, az Ámos herceg fiának, második Bélának köszönhető. Tehát akkor épült itt egy nagyobb templom? Befejezni, tehát hogy egy díszesebb, hogy akár itt már egy-két toronyról is, hogy beszélhetünk, hogy létre tud jönni egy 3 hajós, 2 tornyos nagy templom itt fölöttünk, és tulajdonképpen itt mi csak a kis töredékében ülünk most egy Árpád-kori alttemplomi részletben, ami igen erős rekonstrukciót kapott, tehát nagyon töredékesen maradt fenn. Mennyi minden történik jelenleg ezen a helyen? Nagyon szépen fel van újítva. Köszönjük szépen. Ez nem a mi érdemünk, hanem még a 70-es évek rekonstrukciós technológiájáé. Mi ma igazából lelki tartalommal töltjük be a helyet. Az a feladatunk, hogy visszaállítsuk az eredeti szakrális funkciójába, és megtöltsük olyan programokkal, amik lelkiséget adnak neki ismét. És mennyire nyitottak erre az emberek? Mennyire szeretik ezt a helyet? Mennyire járnak ide? Nagyon. Hihetetlenül messziről, még határon túlról is érkeznek emberek, de az ország minden pontjáról folyamatosan minden istentiszteletünkön, lelki gyakorlatunkon, vagy egyéb programunkon nagyon-nagyon sok ember van. Általában már be sem férünk ide a templomba, de a lépcsőkön mindenhol fürtökben ülnek. A lelkiségi programok azért különlegesek nálunk, mert mindegyik ökumenikus. Minden felekezethez szólunk, mindenkit nagyon nagy szeretettel várunk, és ez a nyitottság fordítva is nyitottságot eredményez az emberek részéről. De ezeket kiegészítjük rengeteg világi programmal, koncerteket, gyerekprogramokat, ismeretterjesztő programokat tartunk itt, és megmozgatja az embereket, elhozza erre a csodás helyre, ahol aztán találkozhatnak még Istennel is. És hisz abban, hogy ezeknek a tereknek tényleg van egy olyan
plusz funkciója túl a falakon, a köveken, ami nem megfogható, de érezhető? Én azt hiszem, hogy a kapcsolódásunk hozzá az, ami ezt eredményezi. Az, hogy érezzük annak a rengeteg itt megfordult embernek a jelenlétét, és azt, hogy ők ugyanazt csinálták itt 1000 évvel ezelőtt, mint amit mi. Ez ad nekünk egy kapcsolódási pontot. Az emberek most már arra koncentrálnak sokkal inkább, ami összeköti őket, és nem arra, ami elválasztja. Mi is éppen ezért ebben a szellemiségben töltjük meg ezt a helyet, mert úgy érezzük, hogy csak ez az út. Ez az, amit parancsban is kaptunk, hogy egyek legyünk, és nem azt, hogy különbözőek. Az a célunk, és az emberek is erre nagyon fogékonyak, és rá tudnak kapcsolódni, hogy felejtsük el azokat a különféle háttereket, amik azt mondják hátulról, apró kis hangokkal, hogy te vonulj a másik sarokba, mert máshová tartozol. Itt ebben a templomban mind összetartozunk. És ugye van egy pincerész is, ami ehhez tartozik, ehhez a romhoz. Igen, ez egy nagyon érdekes, a helyi legendákhoz tartozó pincerész, általában az alagútrendszerünkhez kötik az emberek. Jóval idősebb generáció rendesen el is mondta, hogy ők milyen sokáig haladtak meg annak idején benne. Le tudunk menni, meg tudjuk nézni, biztonságossá van téve. Akkor menjünk is. Menjünk. Hát azért itt jóval hidegebb van, mint odafönt. Valóban jó mélyen vagyunk most már a föld alatt, hogy ez a dömösi helyi legenda szerint az alagútrendszerünknek az egyik része, ami pinceként funkcionál most jelenleg. Aha. Ennek azért elég nagy a belmagassága is. Hát igen, valóban nem egy alacsony dologról van szó, hogy a régi legendákban nem csak Dömösre, de a Dömösibe különösen szerepel, tehát bármely település alatt, ha felvetődnek ezek az alagútrendszeres dolgok, tehát komoly nagy rendszerről kell, hogy beszéljünk, szekérrel, kocsikkal közlekedtek ebben valamikor. Ennek az érdekesség, hogy közvetlenül azért a templom mellett nem tartottak annak idején bort, tehát van ebben ráció, hogy valószínűleg tényleg egy alagútrendszerről kellene itt beszélnünk, mint lehet látni, azért ezt valamikor lefalazták, tehát biztonságossá tették, és ez a... És ott mögötte a végtelenségig húzódik tovább az alagút? Hát a végtelenségig nem is, de a temető felé biztos, hogy elmegy. Az a csalóka, és az emberek úgy gondolják, ugye, hogy amit látunk lyukat, hogy az a folytatásának az alagútnak, ezt amatőr kincskeresők fúrták meg annak idején, tehát ennek a rendszernek a járata arra lefelé menne még, ez nem nagyon látszik a földkupactól. A temető alatt biztos, hogy folytatódik, oda nem is temetnek a helyiek egyébként, tehát sírok sem találhatóak azon a részen. És ez az alagútrendszer, ez mi minden célt szolgált akkoriban, amikor még ezt aktívan használták? Nagyon nehéz ezeket megfejteni, mert így utólag. Én úgy gondolom, hogy a hivatalos régészet eleve nem is prezentálja ezeket a dolgokat. Elvileg nem létező alagútrendszerekről kell még mindig hivatalosan beszélni. Szinte minden település alatt megtalálhatóak ezek, sőt a nagy világon belül. De ez most csak az én személyes véleményem lesz. Engem inkább az érdekelne, hogy kik és mikor. Milyen szerepet játszik a hajózás Dömös életében? Hát inkább játszott valamikor komolyabbat itt az itt élő emberek életében, most már inkább csak a turizmus, ami funkcionál. Itt látható, itt jönnek-mennek a Dunakanyari körjáratok, ezt nagyon sok ember kihasználja, de régen itt az emberek nagyon sokan komplett hajós családok voltak nekünk itt, a révészek közül, és nagyon sok dömösi ember került ki. Igazából nekünk itt a hajóállomás épülete, ami egy 20. századi műemlék, tulajdonképpen hajózási műemléknek számít. Ez még a monarchiában épült? Nem teljesen, hiszen 1910-es években épült, akkor lett a Dömösnek hajóállomása, komplett hajóállomása, illetve vasúti megállója, az velünk szemben van. Egyébként érdekes, hogy Maroson áll meg a vonat, tulajdonképpen a dömösi vonat és hajóval lehet ugye átközlekedni, de
maga az épület a Dömös címerével, illetve az a század elejé szép kis bájával aránylag egyedülálló itt a Dunakanyarban, csak szinte a dömösi maradt fenn. Azt olvastam a Szentfa kápolnáról, illetve erről a helyről, hogy a 19. század végén egy nagyon közkedvelt és sűrűn látogatott búcsújáró hely volt. Most 2021-ben miféle dolgok történnek itt, Róbert atya? Azt tudnám mondani, hogy 1 éve vagyok ennek a községnek a lelkipásztora, és minden évben augusztus 15-én, illetve ahhoz közeleső vasárnap van itt egy szentmise. Akkor se Pilismaróton, se Dömösön nem tartunk délelőtt szertartásokat, hanem mind a két közösség hívei itt ünneplik a vasárnapot. Ez egy Mária kegyhely. Mindenképpen látnunk kell. Ismerünk sokat, főleg Európában, Lourdes, Fatima. Ez a dömösi Szentfa kápolna, ez a dömösieknek és a pilismarótiaknak a sajátja. Ide tudják hozni az ima szándékaikat például, mert ez is ugyanolyan kegyhely, mint a többi nagy európai zarándokhely. Jól érzem azt, hogy aki Dömös érdekes helyeit kívánja feltérképezni, annak a rámszakadékot nem lehet kihagynia. De remélem hoztál jó túracipőt. Hoztam olyan cipőt, ami megfelelő, de akkor most el is indulhatunk, ugye? Odaérünk hamar, akkor megyünk. Vigyázz! A papi hivatásnak szerintem egy jelentős része az, hogy adnod kell az embereknek, lelki kapaszkodót kell nyújtanod nekik, hogy úgy mondjam, és kérdés az, hogy egy pap az hogy és hol és milyen módokon töltődik. Az imán kívül, meg az imádságon kívül, mi az, ami neked lelki kapaszkodót nyújt, Róbert atya? Hát igazából ez a kirándulás is van ilyesmi. Ebben a zöldben úgy feltöltődök, pihenek, kikapcsolódok. Időnként egy fiatalokkal álló csoporttal is szoktam erre kirándulni, sőt a papnövendégek is erre kirándulnak, akik Esztergomban tanulnak éppen. Ez a kirándulás szerintem maga a patakcsobogás, vagy akkor a célra, a hegyre fölértem, az már felér igazából egy lelki töltekezéssel pihenésen. Nagyon szeretek így kikapcsolódni, meg kirándulni. És ilyenkor fontos az, hogy egyedül legyél, vagy igényled a társaságot? Mert ugye azért papként folyton emberekkel dolgozol, emberek között vagy. Az egyedüllét is fontos, hogy egyedül most fölmegyek, de mondjuk egy jó baráttal megbeszélni, akár az ő kicsi életét, vagy én tanácsot kérek tőle. Szerintem akkor az is nagyon, nagyon jó. Gyakran egyedül szoktam jönni azért. Az kis csöndre azért vágyom, azért hétről hétre. Mennyi idő innen az állatsimogató? Nagyjából 15-20 percnyi sétára vagyunk. Akkor lépjünk ki, állatokat szeretnék simogatni. Hello! Jönnek a legyek rád, igaz? A rámszakadék körüli túraútvonal elég kiadós, úgyhogy mindenképpen igénybe veszi a testet, de ugyanakkor kikapcsol, meg feltölt, és a végén a túraútvonal tövében van egy ilyen kis állatsimogató, ahol minden értelemben felüdülhetünk és pihenhetünk. Remélem, hogy sikerült önöket, benneteket meggyőzni arról, hogy Dömös és környéke csomó érdekes látnivalót rejt. Legközelebb jövünk vissza, folytatjuk a kalandozásainkat a Dunakanyarban és környékén. Addig is minden jót!